Napot kívánok! Szávonat közlekedés. Aha, eladó. Mennyi? Hát milyen? Szávonat. Kádár. Ilyen volt. Kádán? Ez abból akkor volt? Közlekedés szávonat. De komoly. Halló? Halló? Mennyi a kikiáltásnál? Olyból. Tárcíj. Pohárból? Tárcíj. Anyas vagy. 58. Aha. Kérdés. Jaj, nem kérem, köszönöm. Valami más esetleg? Ez egyszerű. Közlekedés szávonat. Találmányod nincs most? A vizekautó. Most találtattál? Nem, már 25 évet gondolkodok rá. 25 évet. És megcsinálom, gyere, ha vizekautó. Tervrajzok vannak? Meg, itt van már ülök. Megnézed? Aha. No. Ó, végre valaki. Jó, szeretem az ilyet. Van papír udas? Nincs. Jaj, nekem van, hát. No, Te mi vegyed? Boxi. 453, azt mondja. Az zöldös szál, tudjátok, hogy mennyi? Zórándat is mutasd már. 663 a zöldög. Nem 666? 666 ez a zöldög. Ez a zöldög milyen, hát. Amúgy Zolinak miért van ez a képesség, hogy meg tudja mondani, hogy ki mikor hal meg, ugye? Még mindig megvan. Megvan? Nekem nem mond meg. Nem megmondom. Lehet? Nem. Lehet. Az enyéme. Nem, ha nem akarja, nem. Ha nem akar, akkor nem. És Robi mikor fog meghalni? Hát kicsit nem soká. Nem soká? Kicsit nem soká. Sajnos, hát ez van. Na, akkor mi van? Hát, Milyen boldog alkalom mondod? Egy igazi űr. Jó van. És amúgy miket szoktál feltalálni? Ó, hát mondom, hogy a vizekautó. Aha, és régebbi találmányok vannak? Ó, azt megcsinálom Mónát Gyurinak. Szélerő művek. Letétlétre a fél izéket. A félbajszát, vagy az lepelzeri a félbajszát. Igen? Zárok az értes? Ó, az, hogy az ember ablakok. Igen. Nagyjából. Hogy, kinyitom, benyitom. Milyen elméletet döntöttél? Relativitás. Relativitás, azt megdöntötte. Komolyan? Komolyan. Tegnap reggel egyszerű voltam. Azért meg volt egy még egy nagyobb csávó, még egy nagyobb. Azt úgy hívták Newton, tehát a gravitáció, ugye? Úgy leesik a pingponglabda, gravitáció, ugye? Igen, és nem levitáció, mert azt én találtam, a levitáció. Na, akkor az erővel fel tud emelkedni a gravitáció. Hú, ugye az a levitáció. Komoly, meg tudom már csinálni. Hindu papok tudják megcsinálni. És te az vagy? Nem egy tudom csinálni. Na, hagyd lássuk. Nem minden nap. Kicsit... Milyen árész? Miért csinálnád ezt meg? A levitáció? Igen. Nem álltok elő. Hát miben? Rá kell magam hangolni. Ja, hát én is szoktam hangolni. Milyen régebbi találmány egy mikor? Régebbi? Gramofon az már nagyon régen, ez nem én találtam ki. Könyvei nincsenek már eladó? Könyvek? Volt a Biblia. Úgy elkapkodták, hogy... Azt is te találtad? Bibliát nem, csak végigolvastam. Ott azt mondta, hogy unci. Annyit mondta rá, hogy unci. Komolyan. Mikor végignéztem a jelenési könyvet, Jónás könyvet, a jelenési könyvet végignéztem. A Jónás könyv az jó, ami Jónás könyvet, a jelenési könyvet. Végignéztem, minden simán mondom, unci. Addig még érdekes. Nagyjából. Nagyja Filipovna, érted? Egy eredeti űrűt feltalálod. Az vagyok, tényleg. Frankenstein. Tegnap volt egyszerű. Frank. Csak Frank volt. Most kicsit szigorúan bánt a feleségeivel, mert nem csak egy volt neki, hanem 2-3 feleséget volt. Ez a Frankensteinnek, ez a Einsteinnek. Milyen nemzetiség? Hát, kicsit magyar, kicsit zsidó. De magyar is volt? Magyar volt. Azt nem. De, volt, magyar volt. Annyira magyar volt, hogy hűha. Na, ott a Szilárd Leó, meg a másik. Az ottam, felfedeztek az atombombát, ez Kellerébe. Akkor az Ede bácsi volt, aztán az villamos színek össze. Tujázott erre. Felugrott a villamosra, tujázott erre. Nem levált neki a villamos a lábát. Arról szebett. Az kemény lehet, basz. Kemény hely, a bábművé. Mindig van, gyerekek, mindig van. Van egy rejtett dumán mindig. Nincs, hogy nincs. Az tényleg igazam. A szó